Szeretettel és tisztelettel köszöntöm végzős diáktársaimat, kedves vendégeinket, szülőket, nagyszülőket, testvéreket, rokonokat, barátokat a Dabasi Táncsics Mihály Gimnázium szalagavató ünnepségén. Köszöntöm Pásztor Gergely intézményvezető urat, tanárainkat, a környékbeli iskolák, Dabasváros polgármesteri hivatala, valamint az egyházak meghívott képviselőit. Külön köszöntöm Veszelovszkiné dr. Csóka Gabriella tankerületigazgató helyettes asszonyt. A Föld, a tápláló ősanya, mindennek szülőanyja, és minden, ami élt, oda tér vissza. A termékenység és bőség szimbóluma. Az élet, a növekedés, a természet, a virágzás, a termés, a betakarítás. A Föld táplál, gondoskodik, növeszt. Megtanít arra, hogyan táplálj másokat, s hogyan tápláld magadat. Ezek lehetnek apróságok is. Egy mosoly, egy szó, egy köszönet, és hétköznapi dolgok, amelyekért hálásak lehetünk. A tavasz, a magvetés időszaka, az apró magvakat a föld megóvja a hidegtől és a széltől, hogy belőlük új élet sárjadjon. A nyár vége és az ősz, az aratás, a betakarítás időszaka. Az emberi élet is ilyen. Nem csak a föld terményeit, hanem munkánk gyümölcsét is learathatjuk a hosszú nyár egy tevékeny életszakasz után. Kedves végzős diáktársaim! Hamarosan eljön a ti életetekben is az az időszak, amikor iskolai éveitek termését betakaríthatjátok. Osztályfőnökeitek ma feltűzik rátok a szalagot, mely jelentéssel bír. Egy emlék, amely összeköt. Annak a jelképe, hogy hosszú éveken keresztül együtt voltatok, szerettétek, tiszteltétek egymást. Ugyanakkor a szalagavató nem csak egy időszak lezárása, hanem egy kezdet is, a felnőtté válás kezdete. A mai napon mérföldkőhöz értek mindannyian. A szalagtűzéssel megkezdődik a visszaszámlálás a középiskolai évek befejezéséhez. De ez a nap legyen még az önfelett ünneplésé, ez a nap szóljon csak rólatok. Fogadjátok szeretettel a 11. B és 11. C osztály ünnepi összeállítását.
Tavasszal mindig arra gondolok, hogy a fűszálak milyen boldogok, újjá születnek, és a bogarak, azok is mindig újra zsonganak, a madárdal is mindig ugyanaz, újjá teremti őket a tavasz. Bolond idő, esős, napos tavasz, kertben, gomblukban kis színes virágok, az április egy szerelmes kamasz, teli sóhajtja széllel a világot. Fürödtél már langyos levegőben? Zöld ég alatt, zöld füvön hemperekbe? Hát most fürödsz. Nézd, egészen elveszünk a virágok közt, ahogy hemperekbe ölelkezünk a langyos levegőben. Telebélyes fa, hajszál gyökérből fejlődik. 9 emeletes torony, kupac földben emelődik. 1000 mérföldes utazás egyetlen lépéssel kezdődik. Enyém az álmok mesepalotája, enyém a tavasz csodazenéje, amit szívembe belemuzsikál, s mégis, mégis valami kéne. Ha a tavasz öleli a kerteket, s ígérkünk dúsaratás, ha a szemed örül, ahogy lát lebegő virágszirom havazást. Ha zápor, s napfény zuhog, s frissít, csipke finom levegőt, én itt maradok, sehova sem megyek, nekem ez itt szép, e föld. A bölcs hangját sem hallod mindig, ahogy a vadvihar sem tombol örökké. A mennydörgés csönd követi, s a sötétség nyomán mosolyog a szivárvány. Tavasz és kezdő nyár. Nézd meg a fakadó rügyet, a nyíló bimbót. Ez a fiatalság. Az emberi élet tele örömmel, életkedvel, tele ábrándal, tele reménységgel. A gyümölcsöt nem akkor élvezheted, amikor még virága sincs. Nem akkor, amikor előteted. Nem akkor, amikor még csak egy parányi mag. És lehet, hogy még beérik, sokszor azt érzem, hogy hiába való, hogy reménytelen, hogy nem lesz belőle semmi, hogy nem ad majd szép gyümölcsöt. De hidd el, nem hiába való. A sok fáradozás, munka, hit, és legfőképp a szeretet meghozza az igazi gyümölcsöt. Szobád ajtaját, és a látvétel.
Már gyűlnek a fákon a hollók, ijedezget a szívben a vágy. Leskelve köröznek az égen, mint kunkorodó teagőz, így szádas az élet is éppen, a tavasz, meg a nyár, meg az ősz. Ősz, az életben gyönyörű időszak köszönve, nyugodt és mély. Ebben az időszakban érik meg az élet vetése, és kertben a gyümölcs. Csak az ősz mutatja meg, mit nemzett a tavasz, s csupán este lesz világos, mit kezdett el a reggel. Kapni, mielőtt adnánk, ugyanolyan hiába való próbálkozás, mint megpróbálni aratni, anélkül, hogy vetnénk. Ne gondolj a jövőre, csak igyekezz azt megformálni, azzal a jelennel, amelyben élsz, mert te magad veted el a magot, amelyet majd aratni kívánsz. Tudd, hogy az igazi változások mindig az ősszel kezdődnek, ezért soha ne átkozd az őszt. Az élet nem azt jelenti, hogy túléljünk egy vihart, hanem hogy tudjunk táncolni az esőben. Ahogyan elered az első tavaszi zápor, ahogyan felragyog a szivárvány a föld fölött, ahogyan elválik az ágtól a lehulló levél, végig hasítja az eget a villany cikcakja. Ha akarod, mindenütt, minden órában, minden percben megtalálod a szépséget. Biztos lehetsz benne, hogy mindig lesz tavasz, és a folyó újra folyni fog, amikor felenked a fagy. Jöhet ezután százszor is az ősz, az én szememnek nem hull már a könnye. Tavaszi rózsa, megtanultam tőled, hogy nem búcsúzunk senkitől, és semmitől, és sohasem örökre. Yeah.
kedves vendégeink! Műsorunkat az ünnepi szalagtűzéssel és virágátadással folytatjuk. Megkérem a végzős diákokat, hogy köszönjék meg az iskola vezetés eddigi munkáját. Igazgató úr. Megkérem Pásztor Gergely igazgató urat, hogy tűzze fel a szalagot a végzős osztályok osztályfőnökeinek. Az osztályok egy-egy képviselője virágcsokorral köszöni meg az osztályok főnökök eddigi munkáját. Szalagot kap Rácné Szalai Gabriella tanárnő, a 12. A osztály osztályfőnöke. Horváth Barbara tanárnő, a 12. B osztály osztályfőnöke. Rádai István tanár úr, a 12. C osztály osztályfőnöke. Ők a végzős osztályok osztályfőnökei. Most a 12. A osztály szalagtűzése következik. Vidás Laura Anna.
Zsolnai Dóra. Vesel utca. Szofia Réka. Antal Emese Enikő. Krizsán Hanna Dorina. Gyurászik György Marcell. Pásztor Levente. Ő a 12. A osztály.
Most a 12. B osztály szalagtűzése következik. Szalagot kap Bamuk András. Molnár Zoltán.
Mráz virág. Nyika Nándor. Oszkó Zsófia. Lucer Zalán Imre. Ponyicki Ádám Szabolcs. Prizmajer János. Prizmajer Réka. Szabó Anna Bori. Szatmári Anna. Závodka Zénó. Zalovics Mónika. Zólyomi Vivien. Ők a 12. B osztály. Most a 12. C osztály szalagtűzése következik. Thank you.
Rosszban Hanna. Nagy Nóra Lili.
Kovács Nikolett,